vida. Pan, kësh befeja? Djerë në kem? A disë të shtë njënë? O njënë. Po dhe shumë? Disë të shenë. Në kërë të kërë? I në si të kërëri e do tjabë. Tja të kërë të stëzë u sëmbë. Pa, në zinë e la fija. Dëmë të vete. Ta bu së të. Jo badja i vërë. Më rëtë të. Vige, vige varë. I vozërë të fatë asërë. Të në vishë, kështë ka u dhe ju kilajnë. Në në rinë dhe zëndë që në të shkonë asërë. Nësë i gjadë e më gëmë. Lëtë kur jadë në në shukë të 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 Megint. Mély síromon túl a halálom szép angyala lett. Meg fog mutatni megint. Ó, vesd le koszorúdat! Az öröm csak egy pillanatnak szülöttje, s anyjával lehet itt meghalt. Éj! Az Isten bocsássa meg, mint ó istentelen cselekedtetek vele. Nem volt igazatok még megint. De elszállítál le. Van. Jöjj hamar! Köszönj helyett a nősi váram, vezessen békében szerelem. Van, jöjj hamar! Csak egy-két nyíl lövésnél. Jöjj hamar! Van, itt maradt? Igen. A megsértett, vagy a sértő? Igen, vagy nem. Csak egyre. Adj számot. Én. Te, mint éjjeli tolva a jövőre, foglalatosságot hoz utolunkba vissza. Illik ez? Nem. Illik ez? Nem. Egy átlagosságot elzárt, gyalázatba kevert. Becsület ez? Nem. Ó, az én becsületem Melinda elbúcsúzás, akkor elbúcsúzom. Mikávánnal és fiammal elzáratok. S amíg mi maradt, ezerdi sok szegény között hazámban felosztva van. Jobb vágy. Nem úgy van az asszonyom. Én urad s bírád vagyok. És míg a királyod a részen, addig király is. Egy szót! Ülj le! Hasztalan kiállsz te most. Mert nem szabad bőni senkinek sem. Így parancsolá, bánk! Magyarország király. Bejártam az országot. Mindenfelé csak az elbúcsulást találtam. Udvarod átkozza mindent és hazát vinn. Szerette királyunk Edre, ó, miképp fogod találni népedet. Olyan országot elnyered, s helyette tán a magyart vesztetted el. Nagy asszonyunk, mikor ti legelőször hazánkba jöttetek. Végességnek éles Isten, akkor a Pannoniára mondott egy átok. És a romlás angyala mondta rá az ámen. Ember, azt mondom, ne tölj túl Kolládinak. Vak voltam én is, de már látom. Ekkor egy öreg paraszt akadt előbe. Szárazon evi a megpenészedett kenyért. Igaz síp szolgálj volt hazánknak. Mondta 40 esztendeig, de nyugalomra ment. S miért? Helyet kellett csinálni egy hazát, fiam. Én is talán hibát tanni. Te engem magadhoz hívatál szikrát okázó vélet égtelen üvében. Itt előszobádban Mikábát láttam gyalázatán keseregni. Ó, egy tekintét, mely az ördögöt magát arra serkentené, hogy egy megszorult szentek segíteni siessen. Így odaadtam fiamat, mert tudtam, hogy saját kezével előbb megfogja kedves húga szerette gyermekét. Sem azt is elvegyik tőle. Ez is az én te hívei polig alázatosabb léled. Nem látod, hogy saját hasznukra kalitkát építettek büszkeségedet. Bízelt is, akkor elveszel. Azt képzeled, hogy Isten vagy. Midő híveid beátrakták láncaidat. Magyar nem volt embered sohasem. De hallatlan ember ideig, Istent leszámítva, senki előtt sem térdepelt le, egy magyar sem. Remekre, ha királynak képesen nem is nyer alattvalóját, hogy becsületes maga viselete.
Szeretne jó királyunk szívét kézben tartani, nem tudja. Aki lábat ad egy bujárkodónak, és így néz le az áldozatra, ő... Mondta, a saruziát megoldani sem érdemes. Gonosz hazug! Ki tette azt? Légy átkozott Melindáddal, legyen átkozott a kölyök, mely egy gyalázatomra szült Melánia. Melinda jó nevét, te hagytad az út Valjernére tenni. Légy most Isten! Hitesd el vérük, hogy legyen a bárbára érdemes. Letérdelek én, s imádnak, mert ők nevetnek. Úgy, csak hadd nevessenek. Hisz a hasonló történet éltünknek azon szokott és kedves ízetlenkedésihez tartozhat, amely megnevettet. Szörnyetek! Te is kész lennél kacagni? Emberek! Gertrude! Bánk! Hagyhatjuk! Közösségben testemet emésztünk! 100 000 hogy itt fussa végül lelkemet. Az ételednél undorodásba jöjj. Nyit alatt vérgesedjen. Gyötörjön éjséged úgy, hogy a koporsóból kívánna halottakat kirágni. Elcsupítatott árnyékon kísérjen téged mindenütt. S álljon ott véresen. Ott, ahol felkelsz. És ott, ahol lefekszel. Örökre átkozott légy, átkozott. S átkozott a hely. Amelyben születtél! Én kerítő! Sziszek, így jó. Te itt van az tárgy. Vége volt. Nincs. Tapsolj hozzá. Reszkik a bosszú álló. Ama, örvendj becsületem. Nem most a mocskod a vérkeresztség. Melinda, ki? Tető mindjárt. Gyár, ne ám szakad! Meghalni nem király szív. Vesd meg magad királyné, pártütés! Azt mondta a hadok úr. Istenem, később! Gyerekek! Ma hol vannak a gyerekek? Uram teremtő, haladsz a Magyarországon ilyes. Ne is láthasson gyermekeim! Endre! Zendülés! Gertrudis voltam az! Ó, jaj, Gertrudis! Otto gyilkosom! Otto? Nem az! Nem az. Nagy királyné, így kell kimúlnod. Így. Átadtam. Hol vannak a királyfiak? Velem légy, Istenem, segíts! Azoknak élni kell, megmenteni. Meg kell higgyek, hogy fiai lesznek unokáinknak, fiamnak. Vigy magaddal, Gertrude! Bíberek, miért nem követtelek? Megölték nagyasszonyunkat, és ártatlanul. Tüstént rohantam fel,
és a gyilkos Otto hercegre mondta írva alá. Otto? Tehát még ő is? Elfutott, de nem tudom hová. Az említő kitörteni. Én nyomokba voltam a legényimmel, körülvelék egy házat, meg is utalmazám. Azon vason Petulban vérek őzölött. Petul? Királynék asztalán 1000 levelet találtam, hogy jövék. Glodonca. 1213. 9. hava 20-án, mint Szent Lestár napján. Áldás, szerencse néked meg király. Országod alsó részei nem sokára inkább mutatnak egy kovács műhelyt, hol vízre lesz csak szükség a tüzet öntözni, melyben most a kardokat edzik. Nagyasszonyom, vegyen kegyelmet kormányzásba más szobásokat, itt pár ütéstől félhetünk. Igaz ember tanácsol, Pontiori Krúze, templomi tisztelt nagymestere, s jó volt otokból, mint az illírok között a királyi helytartó. Úgy van. Mi van úgy király? Ő hibás, hiszen másképp nem ölte volna meg magyar. Az Istenemre, akit imádok. Őszatyám fejére esküszöm, magyarra lenni hiszem. Mert az inkább a világ láttára tenni, mint remény. Remény becsületes hazug, mely egy ígéretet sem teljesítsz. És végre gúnyolódva hagysz el ott, ahol csak egy-két könnyen tudhatunk hullani évtelen kár. Engedj! Ez itt az összes hitel közül egy. Láss, mit érődés? Hálálatlan. De hát, amelyik? Látod ott. Igen. Minden tökéletességgel bázta fel őtet a természet. Benne csak a varhatatlanság hibázza. Kétségbe lévén itt azt irigyelétek. Mi? Uram, király. Petul. Petul? Esküszöm, hogy nem Petul váltottam a királyét. Bártos. Talán az sem vagyok. Miért vagy elfogadva? Az valós. De én csak a folyószereit húztam. Petul bár gyűlölte a mitányét. És mégis egy öreg pártát némánkodik, hogy várakozzanak csak addig, míg ő a királynéval beszélem. Megtette még azt is. De kis időre pihátlát tudta velük a kísérletet. Mert az egész üregedet összehállították, és megszokották. És a királyné? Hát valahol. És Otto? Petul már halált király a fejében. Az ifjú vitéz betörtenek és megmentettek. Majd Petul tovább szakadtam. Mentem benne cserél, ahogy